Csösztök srácok! Ebben a videóban mítoszokat fogunk rombolni, mégpedig 10-et, és leteszteljük, hogy igazak-e, vagy pedig hamisak. Tartsatok velünk! A legikonikusabb, Az az, hogy... és ez lesz a legelső, hogy a banánhéjon elcsúszik-e az ember, hogyha rálép, vagy hogyha fut. Szóval ezt fogjuk tesztelni. Most nézzük is a challenge-et, vagy a kihívást, vagy a mítoszrombolót, hogy... A mítoszt? A mítoszt, hogy elcsúszok-e a banánhéjon. Itt van, le van téve a banánhéj, ide, nézzük is. Hát nem. Én is meg fogom próbálni, mert Marcinak nem sikerült. Így futsz, mondjuk. Ezzel most mi legyen? Itt hagyjuk. Ezt? Hát ezt igen. Ezt már fixen fogom felvenni. A mítosz? Félig igaz, félig hamis, mivel attól függ, hogy ugye hogy lépsz rá, meg külső körülmények hatására befolyásolható. Srácok, a következő mítosz a doktori térdütés lesz. Tudom mit? Na mindegy, az a lényeg, hogyha megütöm, akkor felmegy a lába. Elvileg. Igen. Mint a doktoroknál, tudjátok, azzal a kalapáccsal és a reakciót még. Igen, na nézzük. Kicsit feljebb. Oh. Azt láttátok, srácok. Ezt esküszöm, hogy nem direkt volt. Nézzük, nekem is működik. Felment. Jó, ez működik, ez jó. És hát a következő mítosz az pedig az, hogy ha bászkatalunk, akkor lesz a glow up, és úgy fogunk kinézni, mint Marlon. Hát most gyorsan elmenjünk a fodrászatba, és levágjuk a hajókat, nézzük meg. Amúgy nem. Na jó, bevágok ide, srácok, nektek egy képet, de az is olyan borzasztó szar, hogy csak egy pillanatig megmutatom. Így is ki lesz screenelve mindenhova ez a kép, de csak a videó kedvéért. A következő mítosz az pedig az, hogyha ezt a vajas kenyeret leejtem, akkor a vajas felére fog esni. Hát nézzük is meg, tegyük fel, hogy így jövök, így enném. Mi? És ez kamu. Nem. Tegyük fel, hogy így eszem. És most Ez már vajas felére esett. Ne? Na jó, hát. Jó, most tegyük fel azt, hogy most tényleg megpróbálom így enni, mint hogyha tényleg enném, mondjuk ezt már nem, és csak így random leejtem. És nem, ez nem igaz. Ez tényleg nem igaz, ezt nem hittem volna. Az ötödik mítosz, srácok, az, hogy egy tojást nem lehet az aljánál és a tetejénél két ujjal összenyomni. Nézzük meg. Kajak nem lehet. Ez fix kamu. Nézzük Marcit. Kajak nem megy. Nem lehet. Remélem, hogy nem fog kiesni, és azért szétmenni. Próbáljuk meg. Ugye? Ez lehetetlen. Mivel eddig egyiket se sikerült megcsinálnunk, ezért megpróbáljuk az utolsót a kézzel, hogy így rámarkolunk és összenyomjuk. Szerintünk ez fog sikerülni, de... Még ez se? Mi a kéz? Ezzel most már muszáj beszélgetni, így össze kell nyomni, vagy valahogy, de... Kicsit hátrébb is állok. Szerintem ez... Bazd meg! Itt a keze. Jó, hát ez sikerült. Ezért most fel kell iratkoznatok. Gondolj bele, hogy ebből lehetett volna egy sütőt csinálni, vagy valami tojást. Ezt erre kellett elbaszni. És ragad az egész kezem. Na és hát a következő mítosz az pedig az, hogyha 2 könyvet egymásba teszünk, 2 kézzel nem fogjuk tudni kiúzni, akármennyire is próbálkozunk. Na nézzük, srácok, megcsináltuk, egybe raktuk a könyvet végig. Készen is van. És nézzük, hogy szét lehet-e húzni. Megpróbálom. Nem lehet. Ezt akármennyire próbálom, megfogom a kamerát. Hát, ez kajak nem lehet szétszedni. Nem lesz szétszedve, és akkor nem kell már irodalom órára beülni. És akkor ti majd tanulhatjátok a
sok Árpád-házi királyt pedig már mind meghalt. Ezt majd ide be lesz vágva. Tanulod a sok Árpád-házi királyt, pedig már mindrég meghalt. Következő mítosz, srácok, az az, hogyha bekötött szemmel elindulsz egy egyenes vonalon, akkor nem tudsz egyenesen menni valamiért, valamelyik irányba el fogsz kanyarodni, szóval ezt megnézzük, hogy igaz-e. Ez fix kamu. És mehet is. Jó lesz. Onnan, a kocsi mellől ide jöttél. Kajak egyenesen jöttél? Mítos. Ez igaz. Már megint. Na nézzük a manipulációs trükköt. Az óra. Van. Most azonnal menjél be a boltba és vegyél nekem 10 rágót. Jó. És az utolsó mítosz nem lesz más, mint hogyha feliratkozol, akkor be fogjuk festeni a hajunkat. Igaz ez? És hát ez igaz. Mivel ugye nyáron én sötétbarnára, már pedig szőkére be fogja festeni a haját. És hát elfelejtettük felvenni a kiköszönőt, de köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Így is iratkozzatok fel, mivel már 1100-an vagyunk, csőztök! Aura.